Egyelőre én vagyok a főnököd. Egyelőre, igen. Ma ugye a generációk közti különbségeket fogjuk taglalgatni. Megkaptam a riportokat és az anyagokat, amiket elkészítettél. Igen. Nagyon szarok. Értem, hogy közel 60 évesen téged már nem érdekelnek ezek a dolgok. Nem provokálok, mert ez provokáció. Távolságbeszéd. És addig mész, még hátrább léptem. Szevasz! Szevasz. Ugye van a klasszikus szendvics technika, jó hír, kritika, jó hír. Eddig is el voltatok bónusz nélkül, ugye? Mi volt karácsonykor? Bokröt vágtunk kinn az udvaron, az elég volt, ugye? Hát meg a boríték, Laci bá, azt le se kellett adózni. Na. Apa oldaláról fokozatos elengedés. Az asszertív kommunikáció az arról szól, hogy határozottan képviselem a saját álláspontomat, úgyhogy figyelembe veszem a másikét. Mártogatom orbaszájba. Otthon és az irodába. Ne haragudj, ott felejtsd el. Tompítod a mondani valódat, nem kell. Nagyon rövid mondatokat célzottan próbálnak. Haragudj, ha akarsz, egyes szem első szemébe mondtad ezt. Na pont így gondoltam. Minden más telephelyen sikerült bevezetnünk ezt a digitális szerződésnyilvántartó rendszert. Kevésnek érezzük magunkat, keresünk szövetségest. Önöknek, nektek, nem tudom, tegeződhetünk-e. Hát nem. A munka 80%-át a dolgozók 20%-a végzi el. A nem, az nem egyenlő a lojalitás hiánnyal. Nekem van egy kedvenc technikám, az a neve, hogy fék. F betű, mint fókusz, elmondom, hogy mik a tények. Aztán elmondom az én üzenetet, hogy én hogy éreztem magam ebbe, és aztán meg a kérést megfogalmazom, ami meg a jövőre mutató. Húzz egy féket, ennyi. Hol vannak a hollandok? Mikor érnek már ide? Mivel jöttek? Repülővel, vonattal? Egy online meeting, Nándi. He's the SG. Nem az a szlogán, hogy a jövőt építjük? Nem az a cég szlogán? Betűszavakból építjük a jövőt. Minden olyan helyzetben, ahol vita van, mindig a kétoldalú érvelést javaslom nektek. Ez azt jelenti, hogy elfogadok a vitapartnerem érveléséből egy-két pontot, de mindig mondok rá egy erősebbet. Két esküvő egyszerre, mind a kettőt ki kell szolgálnunk. Mit fog ő csinálni? Első napja van, segíteni fog. Még csak most kezdődik a java, meg! Másnap reggel Kevinnél. Meddig lehet az ember beteg szabadságon? Nagyon fontos, hogy emberként legyünk fontosak, nem munkavállalóként, munkaerőként.